igazság, ez a nem törődömség. Olyan igazságtalan az ügyvéd, hogy most fordult elő először, hogy elfelejtettem valamit. Elég volt. Megkapja a fizetését, holnap be se kell jönni. Távol. Jaj, ügyvéd úr. Távol, tessék! Új napot kívánok, hogy zsókolok. Van szerencség. Nem, látom, hogy zavarok. Nem. A hölgyem már végezte. Elhoztam? Igen, itt van nálam. Fájom, hogy ön csak az egyiket veszi végre, de a másik is hozzakal. Hát azért ennek a szerencsének, vagy kitüntetésnek, hogy mondjam én, azt megvan a hátránya. Illik egy találmány akkor a legjobb, hogyha már előtte többen is kipróbálták. Nézd, hát én éveket töltöttem el azzal, hogy tökéletesítsem ezt a két stimulást. Nézd, ebben van a Herkules bombon. Ettől a doboz bombontól mindenkire rohanszerű gyorsasággal tör rá a legkülesebb fiatalság. Viszont a másik is korszakban tudó. De ez nagyon szép esetek, most forma. Ó, és a hatása, kérem, nincs többé elhasznált illetlenszerűek. Ne dobja ki el nem használt szerveink. Bármikor, bármilyen lankasság, ugyanis egy kis folt, egy kis piszok a férfi hiúságból, egy kis nő, akik ugye szeretnénk megkapni, és akkor a peremiféle Herkules gomboló átalakítják magát, ifjúdítá válsz, én marhából. Ez nagyon kedves. Nézze, én már el is kezdtem dolgozni a fantasztikus reklámot. Ugyanis ön ellenjuttatás fejében elintéz minden jogi kérdést. Például, azt nem is mondtam, hogy a goromba reklám a legjobb. Például, te mit lófrász egész nap búsan az utcán? Hát én felállítom neked. Úgy tétem. Öreg ember, nem bírálok. Hát kár, hogy én vagyok a kísérleti alany. Kérem, a szer hatása tökéletesen biztosítom. Ugyanis én kipróbáltam. Állapot. Például ez a piros doboz húskomoroknak van. Ha ebből a dobozból bevesztek bombonot, mosoly. 2. Kaca. Ha ennél is többet vesz be, percenként röhög, nem tud uralkodni magát. Nézd, van nekem egy tengeri malacom, 42 éves, nőtlen, magánzó, 3 éve egy meleg tanár szerelem nem volt a hasán. Kérdezem, hogy én beadtam ebből a bombomból 4-et. És mit döntött? Megdöntött. Ugyanis halálra kacagta magát. Aztán van nekem egy buldog. 12 éven nem érdeklik a hőt. Beadtam a Herkules bombomból 3-at, azóta viszonylag tanári volt, ugyanis ez az egyetlen állat volt a lakásban, amihez hozzáférhetetlen. Na jó, hát akkor minden esetre vigye innen azt a vörös dobozt. Jó, meglátja, hogy magából úgy erős ember fogok varadni, csak úgy tucatjával fogja falni a nőket. Hát én nem vagyok nőcsápász, engem nem érdekelnek a nők, kivéve egyet. És ma úgy látom, minden összejön. A feleségem elutazott vidékre, a nagyvidékhez látogatóba. És ma felnő hozzám az a kis földjüket. És én úgy vettem észre, hogy ma nem fog ellenállni. Én szerelmes vagyok, peremén. Nézd, mindenki lehet szerelmes. Ne csüggedj te a barom! Ne olvasd a fejedre, ló! Hát nem vagyunk pertuba. Nem, ezek nem is azok, ezek reklámi elmondatok, kérem szépen. Megnyugtató a gorombák. Elnyugtat, ne időkkel, sanyarú, nem úgy. Hát köszönöm, hát nagyon éhes vagy, de nekem el kell menni, átöltözni. Mindjárt itt lehet az asszony, és én még... Ja, még csak annyit, hogy ehhez
aztán átadja a hölgynek, ugyan a hölgyekre is enyhítő hatással bír, mondok, maximum 3. Hát nagyon kedves, köszönképpen, akkor mondálásra. Ne sütett a dörig! Hagyjál már végén! Kezi csókolom. Mindent hallottam. Mondhatom, szép kis üzleteik vannak. Most vissza büszkelhetek a saját találmányainkra, kérem szépen. Ezek a modern orvostudomány vívmányai. Ja, hát most látom. A magas sír. Hát igen, mert elbocsájtott ez a gazember. Sehol. Én segítek magam. Én imádom magam. Tud állást ajánlani? Állást azt nem. De tudok adni egy bókot. Ettől magának állandóan működtek. Miért nem adja ide az egész dobozzal? Ha nem lesz állásom, minden nap megeszek egyet, akkor majd jó kedvű leszek. Sajnos csak ez az egyetlen dobozunk van. Na és ha kap érte egy puszi? Egy igazi? Egy igazi? Na jelen. Jó. Jó. Mondja, nem szoktam maga összetéveszteni ezeket a bombonokat? Dehogy nem. Jaj, dehogy is nem is. Nézze! Tehát a sárga doboz az ügyvéd. Ettől az ügyvéd úgy jön meg, fiatalodni. Ez viszont a vadály. Ettől maga állandóan kacagni. Én már most kapok. Olyan jó dolog jutott az eszembe. Jaj, nekem is mennem kell. Isten áldja. Isten áldja, ha elfog, hozok még? Na, megállj te az ember. Most majd remeket, ha csokkolni akarsz. Ez méltó büntetés lesz. Mit csinál, kisasszony? Maris, gondoltam meglepem az ügyvéd urat egy kis édességgel, ide tettem az asztalára. Na hát ez igazán kedves, hogy a kisasszony imádja az ügyvéd urat. Nagyon imádom, de ígérje meg, hogy nem szól senkinek egy szót se. Én, nekem az egyik fülemben, mi a másikon ki? Nézze, itt van ez a doboz. Ezt odaadom magának. Ha esetleg vendégek jönnek, adja be nekik. Igenis, kisasszony. De nehogy egyéb belőle. Én nem vagyok torkos, nekem az egyik számom, mi a másik? Levelek. Jaj, köszönöm, áll. Igen, Ő maga is kisasszony. Jó mulatás. Szemtelen. Halló? Igen. Tessék. Ja, igen, eltudtam, hogy az anyósom is tagja a hajadonnokat támogató egyesületnek, de pillanatnyilag nem tartózkodik itt. Nem, kérem, nem. Hát nagyon sajnálom, elnök úr, de magam is hamarosan távozok azokról. Nem. Na, még egyszer ajánlom magamat. Maris! Fiam, ha jönnek a hajadonnokat támogató, szóval akkor nem vagyok itt. Igenis, ha jönnek a hajadonnokat támogatók. Mi van magában? Jaj, de vajon beneden van? Talán be van rúgva. Ünnye el. Ügyvéd úr! Egy. Szép perc múlva, még egy. Jó, ügyvéd úr! Jaj, nem tudok uralkodni magamon. Csak nem legyek olyan heves. Fél perc.
semmi, csak olyan jó kedvem van mindig, hogyha... Én is boldog vagyok, és azt hiszem nem fogok csalódni magában. Túl boldogá lesz. De most legyünk egy kicsit komolyabb, mert szomorú dologról lesz szó. Erről mit nevel? Semmi, csak a boldogsága. Ezt mondja. Tudja, hogy milyen szörnyűség szakadt rám fél évvel ezelőtt, amikor az én drága, jó édesanyám meghalt. Hogy tud azon nevetni, hogy az édesanyám meghalt? Hát ez borzasztó, meg? Ha megálljuk, hogy meghalt! Ernő! Maga egy önkéntelmű embernek látszós. Tudja maga, hogy milyen szörnyűség volt, amikor szegény Pilis talán elütötte az a tricikli. Hát szinte láttam magam előtt. Komoly leszek. Szóval elcsapta. Ott a tringa. És mi történt kapután? Eltemettük szegény édesanyám. Meghasonlottam a férjemmel, aztán jött az a katasztrófa, amikor Össze, az vissza. de hogy tudja nevetni? Ne esküszök! Én meg vagyok kérdezve, ne haragudjunk ki. Hát legyen velem egy kicsit. Elnéző, én imádom magát. De valahogy nem fog komoly lenni. Mi van magával? De mi van magával? Hát hogy lehet ide bejönni? Hát észre meg, hogy néz ki. Ennek melege van. Tréfás, eszel vagy Én tréfás? Hát ki van rúgva? Hát elmegy! Hát tűnjön el innen! Milyen jó kedve van az Tündér úrnak! Tényleg jó kedve van, pedig feszélyezhetné magát egy kissé. Nekem jó kedvem! Még életemben nem voltam ilyen dühös. A fele eleve azt általában. De ez. Én magát elveszem feleségül. Ugyan ne tréfáljon, hiszen maga nős. Na és? Hát elvad, és elveszem magát feleségül. Na de aztán most már elég. Úgy látszik, ma csúfolódó kedvébe van. Folyton ne. Bocsánat, hogy folyton nevetek, hogy de az ide. Pedig kimondott a hűvösről. Ugye, tudja, hogy miért jöttem ma ide? Persze, hogy meghallgasson. Hát meghallgatott. Én szeretem magát. És ha kérdezek most, azonnal... De drága! Hagyd már abba azt az utok röhögést, mit nevetsz folyton? A tiéd leszek, most! De drága! Te csoda! Te csoda! Egy gyalázatot, te
Úgy néz ki, hogy be kell vigyem a kórházba. Mondd el, hogy te megbolondultál. Mi? Igen, én megbolondultam. Na, megyek. Üdvözlöm a hajadanokat támogatta egyesület. Csókolom a kezét, nagyságos asszonyom, ha megengedi, ismertetem a holnapi beszédemet, amelyet önnek fogunk prezentálni. Én olvasom fel. Tessék, foglaljon el. Köszönöm szépen. Kis édességet? Sőt, utálom, nem élek vele. De a tisztességből. Krisztunk Hájcé. Jó, pardon, ez nem az. Szeretett kapolni. Szeretett kapolni. Igen, tisztelt, visszamúlt. Hálás köszönetet mondunk odaadó munkásságáért, ha maga becsületben megbénült ujjasz. Mi, akik a hajadókat nem csak pártfogoljuk, hanem férhez is adjuk, mivel ingyen orvosaink számos esetben tatalonták helyre a lerombolt erkölcsöt. Igen, nem tudom, de nekem is engedjük. Kétszeres hálával tekintünk önre, úgyis, mint taktársunkra. Úgyis, mint helyben csinos máma a nagyságos asszony. Milyen férfias! Ezelőtt mindig olyan rondának lát. Maga, Dalia! Valamikor maga is egy vénszvatyúró. Így a kedvemre! Ja, tudok én egyedül is! Veled akarunk, csak Engedjen, nagyságom, beszállom én, de még mennyire! Ide velem jön! mondj valami borzasztót! Itt a melyek! Jó! Hová menjünk? A szemlénybe! Szóval, számolom! Itt van! Jó! Hála Istennek, hogy véget ért ez a szörnyűveletés. Ugye, hogy ha most mindent elmagyaráztam, ugye most megbocsát? Persze, hogy megbocsájtok. Hát maga is. És ígérje meg, hogyha legközelebb hangulatba akar jönni, akkor nem egy feltalálóra bízza magát, hanem rám. Hát. Olyan jó. Hát én mostantól kezdve a maga kezébe teszem a sorsomat. És maga mondja, hogy gyenge férfi, hiszen ha rám néz, biluxol a szeme. Hát, pislogni még tudok. Én. Margis, fizes ki a taxit! Jézus Mária, ez a feleségem. És most mi lesz? Átudtam Jancsikáért, azért jöttem maga. Sokat dolgoztál? Jaj, rengeteget, szívecském. Nem akarsz egy kicsit elkönyvelni? Nem, most veled akarok maradni. De csak tudod, mert hát ha nézek egy kliense jött el, az a remeke, az a... Az a vénszamás? Igen, telefonál, hogy jaj, szívecském, nézd a sokkal hajt, szeret a pakéta. Nem, ott nem látom semmit. Hát de nézd meg, ott a kép, milyen rosszul van, felolvasd oda. Nem, mindjárt teljesít. Nem, ez a dolgozó, mit akarok bárcsódni? Nem.
Én nem leszek a magáé.